patrióták nőnének ki szerintem és szerintünk az országban és a városban, hogy nem olyan lenne Tolvaj politikus. Ennek nagyon örültek, mert ültek politikusok is a szék sorokban, hogy nem is jöttek oda később dedikáltatni a könyvet, de túléltem ezt a helyzetet is. Tehát a legfontosabb az, hogy országosan védett műemléki épületeken szeretné kezdeményezni a Pásztortűz Egyesület együtt a Halasi Vállalkozók Klubjával, hogy helyezzünk ki műemléki védettségi épületeken táblát, ami nagyon egyszerű, tényleg csak annyi lenne felírva, hogy mi annak az épületnek a neve, mikor épült, ki tervezte, ha tudjuk a tervezés, vagy a tervezés körülményeit, illetve a tervezőmérnököt, és hát, hogy milyen stílusban épült az épület, és fölének oda, hogy országosan védett műemlék. Én azt gondolom, hogy járunk nagyobb városokba, főleg Budapesten, ott nap mint nap látunk ilyen műemléki táblákat, viszont szerintem Kiskunhalason kevesen tudják, hogy melyik a országosan védett műemléki épületek, lehet, hogy nem véletlen egyébként az, hogy ezeket nem nagyon hirdetjük. Mi itt, amit felvetettünk, és hát igen, igen, rossz állapotban van például az mondjuk a Babókúria, a Gimnázium utcán, de mondjuk a Központi vagy Szűcs József iskola a Köztársaság utcán, a Kisvárosháza a Köztársaság utca egy szám alatt, a Sóstócsárda, a Városháza épülete maga, illetve a Végkúria, a Tájház, illetve a Posta utcában is van egy lakóház, mi ezekre az épületekre terveznénk. Nem nagy méretű táblát, tehát nem ilyen nagy márványtábla, aranybetűkkel, stb., hanem egy teljesen egyszerű kivitelezésű tábla, csak tényleg annyi